Ez az üzenet megváltoztatta az életemet. Most megosztom veled, hogy Isten áldásai rád is szálljanak. Isten azt mondja, amikor szenvedéssel szembesülsz, képesnek kell lenned arra, hogy félreted a testtel kapcsolatos aggályaidat, és hogy ne panaszkodj Istenre. Amikor Isten elrejtőzik előled, kell lennie hitednek ahhoz, hogy kövesd őt, hogy megőrizd korábbi szeretetedek, és ne hagyd, hogy az meginogjon vagy elapadjon. Nem számít, hogy Isten mit tesz, neked hagynod kell, hogy ő úgy vezényeljen, ahogy ő kívánja, és inkább el kell átkoznod a saját húslértestedet, mint hogy ő rá panaszkodj. Amikor megpróbáltatásokkal kell szembenézned, hajlandónak kell lenned eltűrni annak fájdalmát, hogy lemondasz arról, amit szeretsz, és hajlandónak kell lenned keservesen sírni, hogy eleget tégy Istennek. Csak ez az igazi szeretet és igazi hit. Írj áment! Legyen a hit és a szeretet a pajzsod, és hozd meg ezt a bejegyzést valakivel, aki fontos neked.